Hálásan köszönöm a Mosolygyár Egyesületnek, hogy megkereste intézményünket 1 évvel ezelőtt, hogy a somogyi értéktárat bemutassák gyermekeinknek, és a somogyi értékeket közvetítsék számunkra, és most újra hálás vagyok, mert hogy újra kapcsolatba kerültünk a Mosolygyár Egyesülettel 1 év után, és azt tapasztaltuk, hogy a 4. osztályos gyermekeink nagyon sok mindenre emlékeztek abból a tudásanyagból, amit ők akkor kaptak tőlük, és én erre nagyon büszke vagyok, és nagyon szépen köszönöm a lehetőséget. És azt szeretném még elmondani, hogy ez a VR szemüveg, ez egy fantasztikus technológia. Végtelenül érdekes foglalkozás volt a gyerekek számára és számomra is, és fantasztikus dolgokat ismernek a világunkról. Tényleg, mintha már most földrajzot is tanultak volna, pedig tényleg ők 4. osztályosok, és minden élményszerű foglalkozáson ilyen nagy kedvel és motivációval vesznek részt. Amikor tudták, hogy ma is jönnek önök, talán egész éjszaka nem aludtak, annyira készültek, és szinte ovációval vettek részt ezen a foglalkozáson. Köszönjük szépen a nevükben is. Tehát azzal kezdtük, ismételtük, hogy 1 évvel ezelőtt mit is láttak a gyerekek, mit tapasztaltak. Én bíztam benne, hogy emlékeznek, de le voltam nyűgözve, tehát az, hogy pontról pontra mindenre emlékeztek, igazából felnőttek memóriájával vetekszik a memóriájuk. Hogy látja, hogy ez a fajta technológia ezt a korosztályt mennyire képes segíteni? 101%-ban. Egyszerűen nekik a virtuális világ ugye nagyon-nagyon sokat jelent, de ez az élményszerű óra, tehát akár így az élménypedagógiai része rendkívül segíti őket. Nyilván nem lehet csak erre alapozni, de ez megint egy életre szóló élmény, és jövőre megint tetszenek jönni, akkor megint mindent el fognak tudni mondani.